Én pizsomába kisétáltam, és azt mondták, hogy egy Facebook bejegyzés miatt. We can see, and it's a complex strategy, where it was not journalists, where it was not politicians, but it was everyday people who were picked up by the police and brought to the police station because of sharing government critical Facebook posts. Ambulances brengen duizenden mensen terug naar huis. Het maakt niet uit hoe ziek ze zijn. Het leger wordt ingezet en het personeel krijgt instructies om niet te praten. Hát nem tudunk hozzászólni, de nem is mondanánk el a véleményünket. Erre nincs felhatalmazásunk, hogy nyilatkozzunk bárkinek. Teljesen mindegy, hogy Euronews, egy holland televízió vagy az RTL Klub. Half april stopt er voor de flat van Lila een ambulance met haar moeder. De doodzieke, demente vrouw moet door het personeel naar 4 hoog worden gehesen. Itt hát alig fért be ugye a szék, így félig feküdt, mert ugye nem tudott ülni. És itt akkor nem volt semmi, kivittük a székeket, ilyesmit, és a 2 mentős, hát ügyesnek kellett lenni, hogy őt ugye átemeljék erre az ágyra, oda tették arra a részére. És meg volt benne nevezve, hogy mélyvénás trombózisa van, nagyon csúnya bedagadt lába volt, és a vesejébe találtak egy 3 centiszer 2,8 centiméteres daganatot. Kivitoljatok egy kicsit. Lila staat er alleen voor. Ze zoekt op internet hoe ze haar moeder moet verzorgen. El voltam keseredve, hát nem mondtam, hogy nem sírtam, meg sírtam is, de édesanyám nem látta rajtam, mert tartottam, sőt viccelődtem vele, próbáltam viccelődni, és iszonyat szenvedések köz volt itthon velünk 6 napon keresztül, úgyhogy nem tudott inni, nem tudott enni, és szörnyű fájdalmai voltak. Na 6 dagen mag Lila's moeder terug naar het ziekenhuis. Maar het is al te laat. Ze overlijdt dezelfde dag. Hoeveel doodzieke patiënten de ziekenhuizen moesten verlaten, blijft gissen. Critici vinden het een merkwaardig beleid, omdat er uiteindelijk maar 800 bedden nodig waren voor coronapatiënten. In early April, a ministerial circular was issued, and that circular set the goal of evacuating about 39,000 beds. Was there resistance in the hospitals? Well, we know about 2 hospital directors who were fired for not complying or not complying fast enough with the instruction that the secret instruction that the minister sent around in a circular. Veel Hongaren weten van het leegmaken van ziekenhuisbedden, maar zwijgen. Wie kritiek heeft, wordt onder druk gezet. Zoals de 55-jarige landbouwingenieur János. Demonstreren tegen het coronabeleid is verboden, maar in een besloten Facebookgroep roept hij op tot een klein protest. Hétfőn délután munkából hazafele, vagy épp bevásárlásba menet, az autósok forduljanak 17 óra és 17:30 között a Jókai megyeház, Városház, Harukken tér, Petőfi tér, Árpád, Békesugár út útvonalra, és nyomják a dudát. Dagen later gaat om 6 uur 's ochtends thuis de bel. 10 gewapende politieagenten dringen binnen. Én pizsomába kisétáltam, és azt mondták, hogy egy Facebook bejegyzés miatt keresnek, házkutatást fognak tartani, informatikai eszközömet akarják lefoglalni. Bejöttek a lakásba, teljesen tele volt a lakás rendőrrel, én átadtam az informatikai eszközömet, notebook, telefon, pendrive, ezek után ismertették velem, hogy elő fognak állítani. Azt hittem először, hogy valamelyik barátunk, hanem ez tuti valami kandikamera lesz, hogy szivatnak bennünket, és egy idő után tudatosodott, hogy nem, ez komoly dolog, és akkor úgy kezdtem kétségbe esni. János wordt op het politiebureau 4 uur verhoord, zonder advocaat. En meer burgers zijn gearresteerd wegens berichten op sociale media over het coronabeleid. Ze riskeren 5 jaar cel.
Volgens analisten in Budapest zet de Fidesz-regering van Viktor Orbán hiermee een nieuwe stap in het inperken van vrijheden. We can see, and it's a complex strategy, where it was not journalists, where it was not politicians, but it was everyday people who were picked up by the police and brought to the police station because of sharing government-critical Facebook posts. And even if they were revealed, the damage is done and the message is sent, it's better if you shut up and do not criticize your government, then the police won't take you. János is inmiddels vrijgesproken. Zijn Facebookgroep heeft hem gesteund en daar is moed voor nodig. Nadat haar man campagne voerde tegen premier Orbán, raakte Bea haar werk als verpleegster kwijt en komt nergens meer aan de slag. Online wordt nu een lastercampagne tegen haar gevoerd. Én egyébként azt gondolom, hogy, vagy hát én legalábbis nagyon remélem, hogy akik most ezt a jelenlegi rendszert bármilyen okból kifolyólag kiszolgálják, én nagyon remélem, hogy ezek az emberek 10 év múlva nem lesznek erre büszkék, hogy családokat tesznek tönkre. Tudod, ez a hatalommánia, ami a Fidesz részéről megnyilvánul, ez abszolút embertelen. Igen, úgy gondolom, nagyon megnehezítik mindazoknak az életét, akik szembe mernek szállni velük. Hát mindenki félti a munkahelyét, mindenki félti a családtagjait, mindenki félti a gyermekeit, a szüleit. Tehát elképesztő dolgok történnek, amiről nagyon nehéz beszélni. Félnek a megfélemlítéstől szerintem, félnek, hogy a családjaikat megfenyegetik, félnek, hogy nem kapnak megfelelő egészségügyi ellátást, ha betegek lesznek. De verantwoordelijke ministers en woordvoerders weigeren op camera te reageren. In een schriftelijke verklaring laten ze weten: Volgens onze gegevens was slechts 34% van de 68.000 ziekenhuisbedden onbezet. Daarom moest 16% van de bedden worden vrijgemaakt. Omgerekend geeft de regering dus toe dat bijna 11.000 patiënten acuut het ziekenhuis moesten verlaten. Een mensenrechtenorganisatie gaat eind juli bij het Europese Hof een rechtszaak aanspannen tegen Hongarije, omdat dit land volgens de organisatie zijn burgers niet beschermt en een dood veroorzaakt. The legal argument is that the state has the positive obligation to, preserve life and to spare people under its jurisdiction from suffering from inhuman and degrading treatment. Tehát itt sokkal magasabb helyről irányítanak mindent, mint ahol mi élünk. És ez az élettérben nem is látnak bele, nem is akarnak belelátni, hogy hány embert hoztak és hány családot hoztak ilyen nagyon nehéz helyzetbe, és megoldhatatlan helyzetbe.